Hé Tóbiás, a hozzád közel lévő hamburgerezőben egy gyökér tüntető bajt kavar. Légy szíves, menj oda és intézd el. Vettem, úton vagyok. Hello, befejeznéd a cirkuszt, kérlek? Ezt valakinek majd fel kell takarítania. Érsem a végbe menő holokauszt áldozatainak a vérét ki fogja lemosni a kezünkről? Te meg miről beszélsz? A szegény állatok, akiket életük végéig kínoznak, azért, hogy majd itt és más helyeken elfogyasszák őket. Ja, hogy vegán vagy. Ó, igen, vegán vagyok. Egy nagyon kedves és morálisan jó irányba mutatott személy. Az iskolákban tanítani kéne a szavaimat, mert kedvesebb vagyok, mint Jézus. Csupán azokat védem, akik nem tudják megvédeni magukat. Ezért locsoltál vért mindenhova. Ez egy kis áldozat, amit meg kellett hoznom egy fényesebb holnap érdekében. Akkor gondolom nem bánja, és nem áll ellen annak, hogy most be fogom vinni az őrsre. A fényesebb holnap érdekében. Tudod, hogy kihez beszélsz? Én vagyok Vegan Johnson. Én meg tükörtojást tettem reggelire. Sőt, tejet is raktam a kávémba. Te sorozatgyilkos! Hogy vagy ilyen erős? Protein. Valahányszor negatívan beszélsz egy bizonyos csoportról, illendő kijelenteni, hogy nem mindenki ilyen ebből a közösségből, mert az esetek 99%-ában igaz. Nem mindenki egy vadborom, aki egy bizonyos dolgot szeret. Legyen szó egy videójáték rossz közösségéről, vagy akármilyen más érdeklődéssel kapcsolatos közösségről. De vannak kivételek, és tudom, hogy sok embert fel fogok ezzel háborítani, de olyan, hogy normális vegán, egyszerűen nem létezik. A normális vegánt úgy hívjuk, hogy vegetáriánus, ami egy másik közösség. Most mondhatjátok, hogy olyan gonosz vagyok, mint a fityma és pöckáruló zsákos ember, amiért ezt kijelentem, de a mozgalom és életstílus alapja az az alapvető egészségügyi és biológiai tudományok tagadása, ami a test és elme lassú és kinkeserves tönkremenéséhez vezet. De ha te attól jól érzed magad, hogy szépen lassan tönkreteszed a testedet, én nem szólok bele. Az a szeretteid és barátaid dolga, hogy megpróbáljanak az ilyenekről lebeszélni, ha több és kevésbé kinkeserves időt akarnak eltölteni veled. Na de nem elég, hogy ezek az emberek olyan szinten sanyarítják magukat, mint egy BDSM-es anorexiás kágyul, aki sókádban fürdik, de a BÉG12 hiánya a fejükben olyan szinten torzítja a valóságot, hogy azt hiszik, hogy amit csinálnak, az tiszteletreméltó, helyes és legröhelyesebb módon mindenkinek ezt kéne csinálnia. Persze, mivel ez egy irracionális mozgalom, amit irritálóan buta emberek vezetnek és nyomatnak, ezért nem úgy próbálnak rábeszélni embereket arra, hogy legyenek vegánok, hogy normális, tudományos magyarázatokat hoznak föl, ami az életstílus pozitív elemeit emeli ki, hanem természetesen azzal, hogy morális fölényt próbálnak rád erőltetni és bele zsarolni ebbe a szektaszerű őrületbe. Ezt úgy mondom, mint hogyha az első módszer egyáltalán egy opció lenne nekik, de persze nem az. A tökéletes példa az egy icipici különbség egy vegán meg egy vegetáriánus között. Tejtermékek és tojás fogyasztása. Míg egy vegetáriánus felfogja, hogy nem minden tojás van megtermékenyítve és hogy mekkora a tápértéke, egy vegán irracionálisan elkezd valami hülyeséget magyarázni, aminek semmi értelme. Pont úgy, mint a tejtermékeknél. A vegánoknál egy nagyon híres tündérmese, hogy amint megszületik a borjú, azt egyből elveszik, és utána megállás nélkül fejve van a tején, annak ellenére, hogy begyullad a tőgye és fáj neki. Ami hülyeség. Beszéljünk először arról, ami sokkal egyértelműbb. Mikor ittál gennyes tejet? Fertőzés gennyel jár. Illetve szerintetek egy állat, ami nehezebb, mint egy ló, ha annak elkezdik fejni a begyulladt tőgyét, az csak így hagyni fogja, és nem fog rutkapálni, nem fogja szétbaszni a fejőgépet, ami nem 2 forintba kerül? Illetve egy farmer, aki azért csinálja ezt az egészet, hogy legyen megélhetése, az nem akar stresszes teheneket, mert az befolyásolja a tejnek a mennyiségét és minőségét. Külön szakma a tehénpatákat helyre rakni. Miért kell őket helyre rakni? Lehetséges, hogy a tehén belelépett egy szögbe, és nem akarjuk, hogy elfertőződjön, de előfordul az is, hogy egy minimális dolog nem a tervrajz szerint van, és ez kényelmetlenséget okoz a tehénnek, amit egyből kijavítanak ezek a szakemberek. A fejős teheneknél a numero uno prioritás, hogy kényelmesen és kellemesen érezzék magukat. De csak azért, hogy beletaposok ezeknek a csodabogaraknak a mesébe, még meg is említeném azt, hogy a tehenek a vemhesség utolsó heteiben elkezdenek úgynevezett föcstejet termelni. Ez a tej fontos azért, hogy a borjú normálisan fejlődjön, és annak ellenére, hogy mást mondanak a vegánok, ezt a tejet nem veszi el tőlük senki, mert a föcstej nem finom.
nem is moralitás, hanem profit szempontjából nincs értelme elérni, hogy a borjú ne fejlődjön normálisan, és lefejni, meg árulni olyan tejet, amit nem fog meginni senki. Illetve azt is hozzátenném, hogy nem az összes tejet issza meg a borjú, plusz azok a tehenek, akik fejésre lettek kitenyésztve, azoknak a tejtermelését apasztani kell, és ha nem teszik, akkor az ténylegesen vezethet negatív következményekhez. De nem, a tej nem morális, inkább pazaroljuk el, illetve tartsunk el milliárd számnyi haszonállatot, akik vagy nem élnének meg a vadonba, vagy csak simán tönkretennék az adott hely ökoszisztémáját. Persze profit nélkül. Ja, meg persze kínozzuk meg a húsevő állatainkat azzal, hogy növényi ételeket adunk nekik, mert mindenki lehet vegán. Tökre vicces, hogy ennek a csoportnak a nagy célja az állatok védelme, aztán ők a legnagyobb állatsanyargatók. Igaz, Peta? Na de ez a videó nem a vegán ideológia kibabrálásáról szól, hanem az egyik csodálatos elmerődjön tagjáról. Vegan Bootyról, avagy Tash Petersonről. Egy ausztrál vegánról, akinek a neve Vegán Popsi. Ja. Tash egy perverz idióta. Szebb szavakkal nem tudom illetni, ezekkel a hozzászólásokkal is még agybafőbe dicsértem az intelligenciáját. Tash a hírnevét perverz provokációval szerezte, ami sokszor vezetett letartóztatáshoz, általában nyilvános illetlenségért. A kedvenc dolgom a videóiban az az, hogy mennyire demonstrálja azt, hogy a vegánok fejét lehetne harangként használni, mert kong a fejük az ürességtől. A videókban nem egyszer oda megy hozzá racionális ember elmagyarázni neki, hogy nem ér el semmit azzal, hogy mindennapi munkásokat és kis biznisztulajokat zaklat, és minden alkalommal neki áll lökni ugyanazt a semmit mondó rizsát, ami nem csinál mást, mint hárít, meg próbál passzív-agresszív módon érzelmileg zsarolni egy olyan kiállással, ami azt sugallja, hogy ő jobb, mint mindenki más. És ez a narcisztikus hozzáállás rohadtul vicces egy agysejtű organizmustól. Főleg úgy, hogy a Joker a pakliában az a deszka teste. Nem túlzok, OnlyFans-e is van. Her naked body has attracted a more appreciative audience on the OnlyFans site. It's well known for being a porn platform, but I've used it as a way to make money to do what I want to do full time for animal rights. És igen, van egy palia, aki egy papucs, és támogatja az egészben, ő a kameraman. Egy átlagos Vegan Booty videó arról szól, hogy meddig tud idegesíteni és provokálni embereket addig a pontig, amíg ki nem hívják rá a rendőrséget, vagy lesz elpaterolva akarata ellenére. Legviccesebb ebben az egészben az, hogy azt hiszi, hogy ezzel megváltja a világot, nem pedig csak embereket irritál, és a többi B12 hiányos vadbarom támogatja. Azt hiszik, hogy ez a provokáció ér bármit. Egy normális közösség vagy mozgalom azt mondaná erre, hogy bocsi, ő csak azt mondja, hogy velünk van, de nincs, mi nem így látjuk a világot, mert egy normális közösség szeretne normális imidzset fenntartani. Ilyen egyszerű. So does taste justify forcing someone into a gas chamber and having their throat slit? Na pont erről a moralitásos zsarolásról beszélek, tehát nem tudnál normális indokot felhozni? Csak azt, hogy úristen, egy állat, amit megeszel, az meghal. Igen. Együk meg inkább őket élve, jó, szerintem a föld 90%-a nem akkora állatkínzó, mint egy vegán, szóval a legtöbben azt mondjuk rá, hogy nem, az ételem legyen halott. És igen, elvágjuk a disznónak a torkát, amikor disznóvágás van, így működik az egész. Utána meg a titkos rendőrség ver halálra, hogyha kiderül, de szerencsére annak az időnek már vége van. És tudom, hogy már egyszer megemlítettem ezt, és egyébként ellene vagyok annak, hogy másokat baszogassunk azért, mert mell, vagy popó, vagy pömpölő méret miatt, de tesz, hol hagytad el a seggedet? Mármint komolyan a vállad kerekebb, mint a segged. Hol hagytad a valagadat? Hol hagytad el? I was just wondering if you want I bought them for you. Would you like Bought them for me. just for you? Yeah, you are. You think you're funny coming up to a vegan, eating someone's murdered body. Do you think that's funny? Igen, az. Mert mutatod, hogy mennyire hülye vagy. Meg egy hipokrata egyébként. Tehát odamész mindenkihez, baszogatni őket, hogy miért eszel húst? Miért ennyire húst? Aztán amikor oda jönnek, hogy van csirkém, nyom, és még te vagy felháborodva? Te mész oda az emberekhez, baszogatni őket, hogy miért esznek húst. Az a minimum, hogy oda mennek hozzád az emberek húst tenni, miután megpróbáld megmondani, hogy mit ne csináljanak. Ha elkezdesz pofoszkodni, miközben mutatod a gyenge pontodat, ne lepődj meg, hogy amikor visszakapod a pofonokat, akkor oda fogod őket kapni. Have you ever eaten meat? Yeah, I did. Apart from when you're on For this 23 years. There you go. You know how it's good thing. Yeah, but I know that I can live without it because I don't want to be a fucking animal abuser. Yeah, because I was brainwashed like the masses.
Oj, bazd meg, valamit mondani akartam, de elfelejtem a kurva életben. Ja, megvan, mit akartam mondani. Eleinte agymosott voltál a tömeg által, most meg agymosott vagy az olyan perverz vadbarmok által, mint John Sakars. Igen, mert a vegán közösség az olyan elfogadó, és racionális, és egyáltalán nem elmerodjant. Hands off her. Is your Christmas going to be a Holocaust? How did you get here? Nagyon jó kérdés, kedves ausztrál civilasszony. Ami azt illeti, videót váltottunk, mert Testnek a videói lehetséges, hogy pukkasztóak, meg lehet róluk beszélni, mert felháborítóak, meg idegesítő a leányzó, meg ilyenek, de egyébként az összes repetitív és unalmas ugyanabból áll, az összes oda megy embereket baszogatni, és a nagy része úgy van vele, hogy oké, lekopnál végre kérlek, hogy nyugalomban zabálhassak, bazd meg. Szóval 2023 karácsonyán Tess úgy gondolta, hogy oda menni mindenkit baszogatni, hogy miért tesznek húst, miközben összelocsol mindent vérrel, majd megváltoztatja bárkinek, sőt mindenkinek a hozzáállását és gondolkodását. Is your Christmas going to be a Holocaust filled with the bodies Te Mari, már megint itt vannak ezek a vegánok. Ne foglalkozzál vele, Juli! of murder victims? Every year, trillions of non-human animals are brutally murdered for your meals. In the meat, dairy, egg, leather, wool. Tökre bírom, hogy minden állateredetű terméket elkezdik sorolni, mintha a birkáknak nem kéne a nyírás. Meg ott volt a videó elején az egész szöveg a tejről. Szerintem Tess csak iridli az állatokat, akik ki vannak nyírva, és várja, hogy mikor lesz egyszer lelőve, mert nem hiszem, hogy az élet bármilyen módon élvezhető. And animal entertainment industries. Igen, jó munkát végzett, Csajci, ez biztosan megváltoztatja mindenki véleményét. Na itt kezdődik a konfliktus, ugye hát összeöntött mindent művérrel, aztán hát természetesen a dolgozók nem a legboldogabbak ezért, és próbálják megfogni a barátját. Van egy harmadik kameraman, aki egyébként egy Minecraft skeleton, aki egy kibaszott tévét is fog a kezében. Na de lényeg a lényeg, így konfliktus van, és ugye meg kell fogni a kergebirka barátját Tessnek. És a kedvencem az egészben az az, hogy hogyan fogják meg. Mert miután megfogják, a csávó, aki kicsikét nagyobb nála, az így fölemeli, mint egy kisgyereket, és Tess barátja hatástalanítva lett, mint egy bomba. A legvégén a biztonságiak kipaterolták őket, Tess valószínűleg abban reménykedett, hogy megverik majd a barátját, de nem tették. Miután kipaterolták őket, még azt hitték, hogy nekik áll feljebb, és kommentálnék többet Tess videóiról, de sajnos nincs mit. Néha jön egy-két ember, aki beoltja, és ennyi a szórakoztatás az összes videójában. De minden jó, ha jó a vége ennek a kis akciónak. Az lett a vége, hogy Tess le lett tartóztatva. Zaklatásért és cégtulajdon rongálásáért. Mi van vele azóta? Fogalmam sincs, és nem is érdekel. Ez a nő buta, mint a föld, irritáló, és még csak nem is szórakoztató. Tess, ha nézed ezt a videót feliratozva, legalább legyél vicces! Köszönöm szépen a figyelmet, szevasztok!